Hát köszöntök mindenkit itt újra fent a 2B2-tin. A mai nap ismételten egy nagyon érdekes projektbe veszünk részt. Egy olyan projektbe, aminek a története egész 2012-ig visszamutat. Amit itt láttok előttem, az nem más, mint a Valley of Jesus. Tehát ez egy olyan meglehetősen bizarr esemény, ahol egy csomó játékos összeáll, és Jézus szobrokat építenek egy adott helyre, úgy, hogy az összes egy irányba néz. Mint látjátok, mindegyik egy-egy különböző anyagból készül, van itt fekete terrakotta, van itt gombából, van itt emeraldból, gyémántból, vannak egész kreatívak, például redstone lámpából készült Jézusok, valahol éppen, ott látom a háttérben slimeból készül, ami nekem nagyon tetszik az ez. A mészes, Jesus, ennek nagyon jó a mintázata. Szóval rengeteg készülne, de vajon mi ez az egész? Miért köthető ez a játék legjelentősebb eseményeihez, és hogy köthető ez egészen 2012-höz? Na hát ezekre fogjuk itt most ebben a videóban megnézni a válaszokat, azonban előtte én úgy gondolom, hogy ha már mi is meglettünk hívva ehhez a projekthez, milyen építenénk meg a saját Jézusunkat, amihez én össze is kértem egy adag építőanyagot, hát egyet tippelhettek, hogy én milyen mintázatú Jesus-t fogok megcsinálni. Ide fogjuk elkezdeni megépíteni, ez itt úgymond a stash, ami vár ránk, és elvileg van valahol egy névre szóló chest nekünk. Itt is lesz az. Ja, piros, fehér, zöld. Nem tudom, hogy ez a videó mikor fog felkerülni, most 2022. 11. hó 14-e van. Lehet, hogy ez a videó már csak jövőre lesz fent. Hát, hogyha igen, akkor boldog új évet mindenkinek. Tudjátok, ezek a túbis videók nálam nagyon-nagyon hosszú projektek. Van, amikor hónapokba telik, mire ki tudok tenni egy részt, de hát ezeknek a helyszíneknek olyan hosszú története van, még a látszólag a legbizarabb projekteknek is, mint például ennek, hogy sokszor hetek is kevesek hozzá. Úgyhogy kezdjük, gyorsan építsük meg mi is egy Jézus valahol, és nézzük meg, hogy mi ez a kultusz itt fent a szerveren, ahol korábban nem csak Valley of Wheat, Valley of Crafting Table, meg Furnace készült, de most már ezzel Valley of Jesus is. Na hát el is készült, van most már akkor egy magyar Jézus is. Nem is tartott olyan sokáig, összüsz 2 óra volt összepakolni, és ezzel együtt gyakorlatilag le is záródott a projekt, szóval most már itt vagyok egy kreatív szerveren, és meg tudjuk szemlélni az összeset kreatívba. Több mint 50 darab Jézus készült, gyakorlatilag át se látok rajtuk, olyan sok van, és több mint 1 millió blokkot használtak fel a játékosok, hogy ezeket elkészítsék. Itt van egy 3D-s modell is róla, hogy hogyan néz ki az egész egyben. Na de honnan volt ez a sok nyersanyag, és miért pont Jézusokat kezdtek el építeni a játékosok? Hát ez az egész projekt egy Bubbles nevezetű emberhez köthető, aki egy nagyon híres és talán az egyik legsikeresebb base hunter-e a szervernek, ami ugye azt jelenti, hogy ő rengeteg helyszínen, rengeteg bázison járt, és onnan zsákmányolta a nyersanyagjait is. Egy idő után olyan sok lett neki, hogy az az óriási stash, amit készített, már talán nem is volt elég, és arra gondolt, hogy mi lenne, hogyha poénból elkezdenének egy olyan projektet, ahol azokat a nyersanyagokat, amiket ő megszerzett, Jézusok formájába felépítik valahol, ezzel is egy kicsit így villogva, hogy ugye milyen sok nyersanyaga van, hiszen bármelyik blokkot kiválaszthatjuk, kifér belőle egy óriási szobor. Aztán egyre több játékos csatlakozott még a projekthez, hiszen Bubbles egyébként több nagy grupban is aktív, például az SBA-ben is, amiről már volt külön egy videónk, és hát ugye ott nagyon szeretnek építeni a játékosok, így hát kaptak ezen a lehetőségen is, és besegítettek itt is az építésébe, így kerültem én is a képbe, és hát a végén egészen különleges Jézusok is készültek. Ez itt például egy Ender Chest Jézus, amit kicsit nehezen tölt be a szerver, de igazából kirajzolódik ebből is. És talán ami a legnehezebb projekt lehetett, az egy olyan Jézus, ami Creeper fejekből készült, ezt kedves barátunk Hovex készítette. Ennek ugye az a nehézség, hogy a Creeper fejeket nem lehet lehelyezni így a levegőbe, mint ahogy most jelenleg vannak, ez egy külön belső layert kellett először csinálni, arra rápakolni a Creeper fejeket, majd azt aztán lebontani belőle, hogy csak a Creeper fejek maradjanak, úgyhogy képzelhetitek, hogy mennyi munka lehetett ezzel is. De miért pont Jézus szobrokat kezdtek el építeni a játékosok? Hát ez a helyzet, hogy itt a szerveren
egészen nagy múltja van ezeknek a Jézus szobroknak, elsősorban azért, mert egy nagyon ikonikus bázishoz köthető, aminek egy elég jelentős része volt, másrészt pedig nyilván egyfajta viccelődés is, hiszen itt vagyunk a világ egyik legtoxikusabb szerverén, ez az, ami aztán minden csak nem keresztény és gyerekbarát, és ennek úgymond a kifigurázására készültek már eleinte is korábban a Jézus szobrok, amik egyébként egy időben a szervernek a weblapján is láthatóak voltak, szóval amikor az ember megnyitotta a sima Tubi-nak a weblapját, akkor ez az ikonikus Jézus szobor, ami kőből készült, ez fogadta a játékosokat. Ez ugye egy valós Brazíliában lévő szobron alapul, de ha jól tudom, akkor itt a szerveren belül egy Imperators nevű bázison épült meg először. Úgyhogy most fel is csatlakozok a másik szerverre, és repüljünk egy kicsit vissza a múltba egészen 2012-ig, hogy meg tudjuk nézni, hogy milyen volt ez a bázis, ami otthon adott az olyan nagy neveknek is a szerveren, mint iTristan, mint Oftopia, XCC2, vagy akár maga Pop is. Azok között a bázisok között volt, amikről azt gondolták a játékosok, hogy nem lehet megtalálni, hogy teljes mértékben lerombolhatatlan, hiszen nagyon jól el volt rejtve, és nagyon tehetséges játékosok alkották. Sok-sok éven keresztül egyébként tényleg rombolatlan is maradt, de hát semmi sem tart örökké, különösen nem ezen a szerveren, így végül 2015-ben az egyik base member, iTristan összeveszett egy másik volt barátjukkal, akit Jarednek hívtak, és végül ez a Jared nevezetű ember egy karácsonyi ajándékként, pontosan karácsony napján eljött ide erre a bázisra, és megsemmisítette, hogy jól kicseszten a másikkal. Hát, hogy mi volt az összeveszésük alapja, azt nem tudom, de nem is ez a lényeg, ugyanis, mint kiderült, ez a bázis sokkal nagyobb túlélő, mint aminek gondolták akkoriban a játékosok, ugyanis iTristan, akinek a neve már számtalanszor elhangzott a videókban korábban, de ő pont jóba volt Housemasterrel is, olyan szinten, hogy Housemaster megengedte, hogy különböző módosított pluginokat maga iTristan adjon neki, amit aztán később itt a szerveren is használtak. Na, ezeket a pluginokat iTristan nem pusztán jó indulatból készítette, hanem elrejtett beléjük olyan kódsorokat, aminek a segítségével gyakorlatilag root access tudott kapni a szerverhez, tehát teljes mértékben backdoorolta, és pontosan ugyanolyan admin jogokkal rendelkezett titokban a szerveren, mint maga a szerver tulajdonosa. Na, ezt kihasználva hozzáférése volt a World Edithez is, magyarul tudott szabadon másolni óriási területeket, és elhelyezni egy teljesen másik helyszínre. Így tehát ez a bázis, amiről azt hitték, hogy elpusztították 2015-ben, tulajdonképpen még élt, egy teljesen másik helyszínen, a másolata még megvolt. Úgyhogy most teleportáljunk is el oda, és nézzük meg, hogy mi készült itt. Ugyanis ez a bázis 2021-ig teljes mértékben életbe maradt, sőt, még több tovább is épült, ahogy nézem, rengeteg minden épülettel gazdagabb lett ez a helyszín, de természetesen változatlanul a Jézus szobor az továbbra is megmaradt. Erről persze Jared és a többi griefer semmit nem tudott. Azonban ugye iTristannek nem volt túl jó hírneve amiatt, hogy úgymond visszaélt a pluginokkal, átverte magát a szerver tulajdonosát is, és rengeteg griefelés is a nevéhez köthető volt. Szóval nagyon-nagyon sokan meg akarták találni a bázisukat, hogy ismételten lerombolják, most már véglegesen elpusztítsák az Imperators bázist, vagy hát röviden nevén az Imps, most már a második változatát. De ez gyakorlatilag egy lehetetlen küldetésnek ígérkezett, hiszen senki nem tudott semmit arról, hogy az új másolt változata vajon hol lehet a szerveren ennek a bázisnak. Éveken keresztül kutattak utána, tényleg az elpusztíthatatlan bázisnak volt nevezhető. Gyakorlatilag az egyetlen olyan dolognak, ami megmaradt ennyire a múltból, hogy még mindig nem találta meg senki, és nem rombolta ezt le. Azonban, mint mondtam, semmi sem tart a végtelenségig, itt is történtek apró líkelések, olyan apró kis hibák, ami alapján egy 2B játékos Orsont és Hermit Locke Jared segítségével már képesek voltak beazonosítani azt, hogy hol lehet az új helyszín. Egy átlagos Sky beszélgetésből indult a dolog, ahol Tristan éppen a korábbi bázisait mutatta a barátainak, azonban egy fél másodperc erejéig véletlenül megnyitott egy ablakot, ahol régiófájlok voltak lementve. Ez a kis idő azonban már épp elég volt ahhoz, hogy készüljön róla egy képernyőfotó, és egy ilyen nagyon rossz minőségű, elmosott képet kapjunk arról, hogy iTristan hova másolhatta az új bázist. Bár mindenki azt mondta, hogy ezzel a képpel gyakorlatilag nem lehet kezdeni semmit, hiszen annyira rossz minőségben van, hát hogy lehetne ezt megfejteni, azonban Jared és a társai valahogy mégis meg tudták fejteni. Először is észrevették, hogy ez WinRAR-ba készült. Amihez megtalálták a társított betűtípust, amit hogyha lekicsintettek egészen olyan méretbe, mint ahogy eredetileg lehetett a képen, akkor már nagyjából a hosszából ki tudták deríteni, hogy az új bázis körülbelül 4 millió blokk alatt van. Ezt úgy kapták meg, hogy
hogy miután kirajzolódtak az eredeti régiófájlok szövegei, azt beszorozták 512-vel, hiszen akkor kaphatjuk meg a Minecraftos koordinátáit. Miután az kiderült, hogy az a Netherben van, azt aztán még be kellett szorozni 8-al, és akkor már volt egy körülbelüli tipp, hogy hol lehet ezt keresni. Persze így is hónapokig tartott a keresés, de végül megtalálták. 2021-ben végül elesett az Imps 2 nevezetű bázis, és vele együtt ezzel a Jézus szoborral Jared, Orson és Hermitlock végül elérte a célját, bosszút tudtak állni Tristanon. Megtalálták azt az ikonikus bázist, ami 2012-ben kezdődött, és végül 2021-ben lett elpusztítva a másolat változata is. Gondoljatok bele, ennyi éven keresztül ilyen kitartóan keresni egy dolgot, hát ez mennyi energiát, mennyi munkát és mennyi ármányt kellett bevetni. Az ilyen pillanatokból látszik, hogy ennek a szervernek a közössége valami egészen más, mint amit korábban bármelyik másik szerveren tapasztaltam. Ha valamit a 2B játékosok el akarnak érni, egyszerűen olyan, mintha semmi nem rettenteni vissza őket, hogy azokat a céljukat tényleg elérjék. Ami még vicces lenne, hogyha kiderülne, hogy lenne egy harmadik másolt változata is ennek a bázisnak, bár erre nem adok túl nagy esélyt, viszont arra se gondolt senki, hogy egyáltalán egy másolat készült belőle. Mi van, ha több is van? Mi van, ha több is van? Szóval ez volt a története ennek a bázisnak és magának a Jesus Valley-nek is. Így vált gyakorlatilag mémé, így vált a szerver szimbólumává ez a Jézus, és aztán rengeteg más bázison is előfordult, és Pebblesnek köszönhetően a mostani projektben is visszaköszönt még egyszer ez a szobor, de ebből már mi is ki tudtuk venni a részünket, úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok erre az epizódra, de remélem tetszett, remélem még tudtam valami érdekeset újat mondani, bár már előttem is sokat készítettek ezekről a projektekről videókat, viszont ha nem szeretnétek még lemaradni hasonlókról, akkor egészen nyugodtan kövessétek be a csatornát, hamarosan találkozunk egy újabb 2B videóban, addig is minden jót, és sziasztok!